Golden Boys siker született a főiskolások labdarúgó tornájának harmadik fordulójában. Az előzetes latolgatásoknak megfelelően uralta a mérkőzést a sérülésekkel tizedelt Golden Boys. Az ellenfél Southampton játékosai a mérkőzés elejétől kezdve csak asszisztálni tudtak az eseményekhez. Dósa Urbán Nándor gólparádéját láthatta a kilátogató mintegy 50 néző. A mérkőzés harmadik percében már is vezetéshez jutottak Dósáék, ezt követően sorra dolgozták ki a helyzeteket. Tóth Lászlónak, a Southampton kapusának akadt bőven dolga, a társak ugyanakkor tanácstalanul játszottak az első játékrészben. A félidőben 4-0-ra vezetett a sárga mezben játszó Golden Boys. A második félidőben se változott a helyzet, továbbra is gallikék kedvezményeztek. Dósa termelte a gólokat, a végén 6-ig jutott, ezzel ő szerezte csapatának valamennyi gólját. A végén még szépített a Southampton, 6-1 lett a vége. Összességében egyhangú mérkőzést láthattak a szurkolók. A Golden Boys ezzel gyakorlatilag tovább jutott, míg a Southampton a következő fordulóban tovább harcolt a továbbjutásért.